2010-ben az amerikai László Hanyec 10.000 bitcoinért vett 2 pizzát. Ma 10.000 bitcoinért 15,7 millió pizzát lehetne venni. De mi is az a bitcoin? Szemfényvesztés vagy valóság? A bitcoin a legfontosabb kriptovaluta, azaz olyan fizetőeszköz, amely csak elektronikusan létezik. A 2008-as gazdasági válság után megrendült a bizalom a központosított pénzrendszerben. Erre válaszul egy Satoshi Nakamoto nevű, azonosítatlan szerző tanulmányt publikált arról, hogy milyen módon lehetne kivonni a bankokat és a kormányokat a pénzügyi folyamatokból. A bankkártyás tranzakció esetében egy centralizált entitásról vagy centralizált entitások sorozatáról beszélünk. A bitcoin esetében arról van szó, hogy a rendszer működését úgynevezett decentralizált módon sok-sok-sok egymástól független entitás biztosítja. El Salvadorban már hivatalos fizetőeszköz. Para hablar un poco sobre la ley Bitcoin y cómo va a beneficiar a los salvadoreños. De Kína például betiltotta, miközben a technológiát lemásolta. 2010 óta egyre többen fektettek bitcoinba, amely értéke ugrásszerűen megnőtt. 2021 novemberében például egy bitcoin $66,000, közel 24 millió forintot ért. Néhány embernek bejött a kripto. So I was 18 years old when I made my first $1 million. Mások buktak vele. Global crypto market cap now stands at $1.5 trillion. That's a 50% drop from its November peak. De ugorjunk egy kicsit vissza, és beszéljünk a fizetőeszközök lényegéről. A bizalomról. I trust you. Miért tartunk értékesnek egy papírt? Az amerikai dollárt például azért fogadják el világszerte, mert az értékét az amerikai állam és bankrendszer súlya garantálja. A bitcoint viszont az eszköz végessége és a mögötte lévő technológiába vetett hit teszi értékessé. Persze vannak ellenvélemények is. Közéjük tartozik a világ egyik legtapasztaltabb befektetője is. I see an artificial speculative medium that people are buying just because they think they can sell to somebody else at a higher price, even though it inherently has no intrinsic value. Sokak szerint ez olyan, mint amikor a 17. században a tulipán Hollandiában átszámítva $25,000 ért, mivel az emberek elhitték, hogy annyit ér. De a lufi hamar kipukkant. Az adott technológiának a pénzügyi vonatkozásában át kell mennie ezen a spekulatív lufi mánián, és ez a spekulatív lufi mánia által a új technológiába investált tőke az, ami aztán biztosítja azt, hogy ez a technológia hosszú távon ténylegesen ki tud épülni és értéket tud teremteni. A tulipános hollandok központi bankjának korábbi elnöke viszont nem ennyire optimista. Úgy tudjuk, hogy bitcoint, digitális fizetőeszközt bányászhatott a hivatali gépeken, ami havonta akár több 100 000 forinttal is növelhette az önkormányzat villanyszámláját. De hogyan működik a bitcoin mögötti technológia? Amikor valaki bitcoinnal fizet, a tranzakciót bányászok ellenőrzik. Miután jóváhagyták az adott tranzakciót, utána blokkokba rendezik azokat, majd matematikai számításokat oldanak meg, hogy hozzáadhassák a blokkot a blokklánchoz. A számításokat először megoldó bányásznak, a blokkja hozzáadódik a blokklánchoz, és bitcoin kap jutalmul. Ez az aranybányászatból eredő kifejezés, hiszen ott is az aranyat a fizikai munka az, ami kitermeli a földből, tehát a kitermelt arany mögött úgymond fedezeti értékként az a befektetett fizikai munka van. A bitcoin esetében itt nem egészen fizikai munkáról beszélünk, hanem számítási kapacitás. Mi az öreg ördögnek kell ilyen baromságot csinálni? A másik legkevésbé értett dolog a kriptovaluták kapcsán a blokklánc. Erről most csak röviden. A blockchain önmagában nem más, mint egy adatbázis, hogyha azt megpróbáljuk végtelenül leegyszerűsíteni, de egy nagyon speciális adatbázis. Egy olyan adatbázis, ami elsődlegesen pénzügyi tranzakciókat tartalmaz. A blokklánc tehát olyan, mint egy központi bank nyilvántartása, viszont az nem a banké, mivel a hálózat minden tagja rendelkezik a blokklánc egy másolatával. Akkor most jó befektetés a kriptovaluta, vagy a bolondok aranya? A világ leggazdagabb embere szerint jó ötlet. In general, I'm a supporter of Bitcoin and the idea of cryptocurrency in general. Magyarországon Gattyán György is egy magyar kriptovaluta elindításával kampányolt.
Ezzel szemben Warren Buffett, a világ egyik legsikeresebb befektetője nem támogatja. Now, if you told me you owned all of the Bitcoin in the world, and you offered it to me for $25, I wouldn't take it because what would I do with it? I have to sell it back to you one way or another. Az kétségtelen, hogy a bitcoin árfolyama instabil. Erre a kriptovaluták szószólói azt mondják, hogy a gyakori ingadozás csak átmeneti jelenség, mivel a bitcoin fiatal, csak 2010-ben indult. A hátrányok helyett inkább az előnyökre koncentrálnak. Szerintük a kriptovaluták demokratizálhatják a pénzrendszert, mivel olcsóbb tranzakciós költséget tesznek lehetővé, így a bankok nem keresnek annyit az ügyfeleken. Ráadásul a bitcoin tulajdonosai nincsenek kitéve az inflációs hatásoknak sem, mivel válságok idején a jegybankok nem tudnak bitcoin nyomtatáshoz folyamodni. Ugyanakkor szintén aggodalomra adhat okot a bitcoin bányászat környezetre gyakorolt hatása. A bitcoin bányászat évente több energiát használ fel, mint Hollandia, Argentína vagy éppen az Egyesült Arab Emírségek. Egyesek szerint a kriptovaluták bűncselekmények elkövetését is megkönnyíthetik. 2013-ban például az FBI lekapcsolt egy online fekete piacot, ahol a bitcoint pénzmosásra és illegális kábítószerkereskedelemre használtak. Az FBI 34 millió dollárnyi bitcoin foglalt le ekkor. Ugyanakkor a kezdeti trendekhez képest tavaly csupán a tranzakciók 0,15%-a volt illegális tevékenységhez köthető. Vannak, akik úgy vélik, a kriptovaluták a bankok és államok megkerülésével igazságosabb társadalmat hoznak létre. Nem gondolom, hogy a blockchain és a bitcoin lesz az, amit egy rendkívül egyenlő utópiába fogja az emberiséget vezetni, de kétségtelen, hogy a lehetőség arra, hogy egy pozitív irányba való elmozdulás megtörténjen, az benne van a pakliban. Budapesten már szobra is van a bitcoin ismeretlen alapítójának, de az még kérdéses, hogy idővel hősi emlékmű lesz-e belőle. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol hírlevelünkre is feliratkozhatsz.